Klímamester vagy? Csatlakozz viszonteladó partnereinkhez, és gyere el az első Klímamester szakmai napunkra. Várunk minden klímamestert 2025. április 30-án, szerdán, Budapest 23. kerületi áruházunkban. A Soroksári Ocean mellett reggel 8-tól délután 3 óráig. Délelőtt szakmai előadások és vásár olyan előadóktól, mint a GREE, a Climalife, a TCL, a Samsung, az NKH és a Szerelvénybolt. Az előadások után pedig szakmai kiállítókkal folytatódnak a programok. Roughplug, Ariston, Bosch Power Tools, Rottenberger, Fastpipe, Connex Behringer, Fischer, Testo, Zarges. Üres hassal nehéz jól érezni magad, ezért az étkezésünkről egy fantasztikus street food kocsi fog gondoskodni. Mindenki kap egy brutál pulled pork burgert. Lesz csocsó, darts, pingpong, a kiállítók által felajánlott nyereménytárgyakért. Élményvezetés 12:30-tól 14:30-ig, előzetes időpontfoglalás lesz szükséges hozzá. Na nem ezzel, elhozunk egy Ferrari F8 Tributot, egy Ferrari Californiát, egy Lamborghini Aventadort és egy Mercedes AMG GT-t, amit kipróbálhattok. Idén elindul a Klímamester ajánlói programunk, aminek keretében klímamestereket ajánlunk azoknak a végfelhasználóknak, akik a szerelvénybolt.hu-n vásárolnak klímakészüléket. Erre a programra is az első Klímamester szakmai napon tudsz majd előregisztrálni. Az élményvezetés után 14:30-tól 15 óráig pedig tombola értékes nyereményekkel. Gyere el, hallgass meg az előadásokat, nézd meg a beszállítók újdonságait, és érezd jól magad. A rendezvényen való részvétel ingyenes, de regisztrációhoz kötött. Részletek, regisztráció, rendezvény.szerelvénybolt.hu.